27. alkalommal tartották meg Tarcalon az idősek napját, amelynek a Klapka György Általános Iskola tornaterme adott otthont november 18-án. A rendezvényen Butta László köszöntötte a település 140 szépkorú lakóját. A polgármester szerint a találkozó kitűnő alkalmat teremt a helyi időseknek arra, hogy terített asztal mellett vidám keretek között beszélgethessenek a családról és a település mindennapjairól. Ezután Török Dezső, a Borsodabói Zemplén megyei közgyűlés elnöke osztotta meg ünnepi gondolatait a jelenlévőkkel, aki úgy véli, ha nem lennének évszakok, akkor észre se vennénk, milyen gyorsan telik az idő. Majd beszédében kiemelte, hogy sokszor az idősek azok, akik segítik a gyermekeket, unokákat. Úgy fogalmazott, hogy a legőszintébb érzés, a szülői szeretet csodákra képes. Ez ad erőt, motivációt. A tudat, hogy szüksége van rá a családnak, barátoknak. Török Dezső a sorokon végignézve kiemelte, hogy a jelenlévők szeretetükkel kitöltik a hétköznapokat, szemükből visszatükröződik a szeretet, arcukról a mosoly, az élet szeretete, a kedvesség és nem utolsó sorban a bölcsesség. A megyei közgyűlés elnöke szerint nem számít az őszhaj, a ráncok, ha a fiatalság árad belülről. Végül megköszönte azt a sok emberi értéket, példamutatást, életbölcsességet és tapasztalatot, amiket az idősebbek adtak és adnak át a fiatalabb generációnak. Ezt követően Koncz Ferenc, a Szerencsét több célú kistérségi társulás elnöke, kedves szavakkal méltatta a résztvevők munkásságát, helytállását. Beszédében úgy fogalmazott, hogy nem az évek számítanak, hanem az emberi méltóság, ami mindenkinek jár. Ezután köszönetet mondott az időseknek, és azt kívánta, mindig legyen egy kéz, amely szeretettel segíti a mindennapjaikat, és legyen valaki, akivel szót tudnak váltani, és akitől egy jó szót kaphatnak nap mint nap. Az ünnepi gondolatok után Havasi György táncdal, nótaénekes szórakoztatta az ünnepelteket, akivel együtt daloltak és táncoltak a vidám délutánon. Újra szám a dal, az a régi dalra, még emlékezünk, még nézhetünk egy régi dal. Jó a társaság, a régi jó barátok, együtt fújjunk a nótát,